4 éve hívtuk életre a Bridge to Benefits mesterkurzust, és immáron a 4. évfolyam végze a mai pitch eseménnyel. Idén 13 kisvállalkozás került be a programba. A szemléletformálás, a szemléletváltás megtörtént az ő esetükben, a környezetileg és társadalmilag felelős és pozitív hatással bíró üzleti működés elsajátítására és kialakítására. A világ belépett a tudásalapú gazdaság, a tudásalapú társadalom korszakába. Mindezen belül is a társadalmi felelősségvállalás, a fenntarthatóság, az ESG, ezek olyan új szavak ebben a tudásalapú gazdaságban, amik sokszor nehezek, sokszor sok mindent jelentenek, és esetleg néha mást is jelentenek különböző embereknek, tehát beszélnünk kell róla, és aki pedig ehhez már ért, annak ezt tanítania kell azoknak, akik még ezt nem tudják. A kamara ennek az iterációjában szeretett volna segíteni azzal, hogy ezt a Bridge to Benefits programot elkezdte támogatni, és azt gondolom, hogy azok az emberek, akik ebben segítenek, azok a mentorok vagy szakértők, illetve a kamarának a csapata, aki ezt csinálja, az egészen kitűnő munkát végez, és hát akik pedig ide jönnek tanulni hozzánk, azok pedig nagyon-nagyon ügyesek, nagyon akarják, nagyon sokat tudnak fejlődni szerintem ebben a pár hónapban, és hát a végén ugye ez egy nagy pitch versennyel zárul, az pedig egy igazi, a világ minden szegletén megállná a helyét egy olyan pitch verseny, ami ilyenkor történik. Erre kerül hamarosan sor, én már nagyon várom. Mi abban hiszünk, hogy a fenntarthatóság össztársadalmi kérdés, mindenkinek van helye és szerepe ennek megteremtésében. Én azt látom, hogy a Bridge az elmúlt 4 évben töretlenül fejleszti abban a KKV-kat, hogy ennek az értékteremtő gondolkodásmódnak meg tudjanak felelni. Egy olyan üzleti közösség alakult ki, és folyamatosan alakul, ami ezt a fajta tudatos és értékvezérelt gondolkodást közvetíti magáról, és külön öröm számomra, hogy ebben nem csak a vállalatok, a KKV-k, a nagyvállalatok kapnak helyet, hanem azok a civil szervezetek is, akik hasonlóan gondolkodnak erről a kérdésről. Az is külön öröm, hogy az önkormányzati szektor is megtalálja ebbe a helyét és szerepét. Nekem mindig ajándék a következő Bridge forduló, és alapértékünk, alapfilozófiánk, hogy adjunk vissza abba a társadalomba, ahol éppen dolgozunk, ahol üzemelünk. Rettető fontosnak tartottuk, hogy ezen a képzésen belül találjuk meg azt a célt, amit szeretnénk az üzleti tevékenységünkön túl elérni. Nagyon sikeresnek ítélem meg ezt az elmúlt 2 hetet az életemben. Ha lehetek őszinte, a belépéskor még nem voltam teljesen biztos abban, hogy a pitchen mivel fogok tudni úgy előállni, ami valóban az ESG-hez, illetve a Bridge to Benefits programhoz jól fog illeszkedni. És tegnap este nagyon nyugodt voltam és boldog voltam, hogy tudom, hogy mit szeretnék, és nagyon jól látom a vállalkozásunknak a társadalmi hatásait, és azért nagyon hálás vagyok, hogy ezt itt megtanulhattam, és kapok támogatást és utat ehhez. Idén 13 olyan szervezettel dolgozhattunk együtt, akik gyakorlatilag a kötelező mentorációs elvárásaink több mint 3-szorosát teljesítették. Rengeteg mentori beszélgetést, és a végén azt is merem mondani, hogy baráti beszélgetést töltöttünk együtt, és ezek során jöttek létre azok a projekteredmények, amik abszolút nem érnek véget, vagy amik megvalósítása csak most kezdődik a Bridge to Benefits program idei évadának lezárása után. Évről évre egyre jobbak vagyunk, évről évre egyre többen vagyunk, és egészen biztos vagyok benne, hogy folytatjuk is a közös munkát.